Sziasztok! Videósorozatunk második részében szeretnénk segítséget nyújtani a mostanában nagyon divatos esküvői helyszínek, ilyen mint borászat, kúria, lovastanya, és az ott tartandó esküvőkre szeretnénk megoldást nyújtani, hogy az öltözet és a helyszín természetközelisége összhangban legyen. A természetközeli helyszínnel nagyon jó összhangban vannak a természetes színek, így például a zöld is, ami az idei év egyik nagy slágere. Márkón egy világosabb pasztelzöld öltöny van csokornyakkendővel. Csokornyakkendő viselésénél elengedhetetlen a rejtett gombolású ing, szintén nagyon fontos kiegészítő. A mellénnyel harmonizáló vízsebkendő, ami ugyanabban az anyagból készül, mint a csokornyakkendő. Alexen egy sötétebb zöld árnyalat van, szintén nagyon szép mintás mellénnyel és francia nyakkendővel, aminek csomója harmonizál a nadrággal, manzsettás inget visel hozzá. A zakója egy nagyon jól szabott slim fit zakó, egy jól viselhető fazon, megigazítom rajta egy picit, díszgombos gálagombok vannak mind a mellényen, mind a zakón, amik kihangsúlyozzák az esemény színvonalat, fontosságát. Következő videónkban az idei év legnagyobb slágeréről, a bézs esküvői öltönyről fogunk beszélni, addig is kövessétek az Essence-t!